Béke, sziasztok, Fura vagyok. A december 14-i játékunkról szeretnék szólni egy pár szót. Volt Airsoft Field, légvédelmi rakétabázis, Arkon Game vs Fura. Nagyon fontos információ, hogy a két oldalparancsnok, azaz Arkon és én be fogunk állni időközönként a játékba közétek, ebben a szituban rabolhatóak leszünk. De a HQ semmilyen körülmények között nem támadható, erre figyeljetek. A játék kezdetéig a két csapat teljes mértékben el lesz egymástól szeparálva. Ez azt jelenti, hogy külön beléptetés, külön regisztráció és külön eligazítást fogunk tartani mind a két csapatnak. A játék kezdetéig Arkontól tudtok vételezni a parkolóban és füstöt, amennyiben szükségetek van rá. Izgalmas és látványos játéknak nézzünk elébe ismét, reméljük, hogy minél többen el fogtok jönni. Regisztráljatok a Nexuson, amennyiben mégsem tudnál eljönni, kérlek szépen regisztráljatok ki, mert nekünk nagyon fontos látni a pontos létszámot. Úgyhogy várunk vasárnap, öltözetek rétegesen, de hát hogyha jó lesz a játék, akkor úgysem fogunk fázni. Úgyhogy várunk titeket szeretettel, addig is béke, pacsi, regisztráljatok a Nexuson!